Mr. Dana leve mindenkinek, Mr. Danaról beszélünk, szakállas mint Kratos. Nevetése messze száll, mindenkihez elhatol. Fortnite-hoz gurítja, streamelésnél csúcs. Pókember szívében a hősök közt lépkedünk, fut. Bejönnek a skinek, inventory full. Győzelmi tánc, a chatben mindenki cool. A játék közben szabadul az adrenalint. Mr. Dana vezet, nincs ellenfél, ki lenyomja, mint kilinc. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Pókemberes pózban, websling és bounce. Villámként pattog a falakon out. Mindig új stratégiák, újabb trükk. A stream közönsége mindent imád, nincs szünet, csak följebb lépünk. Számítógép előtt nem csak egy gamer, egy közösség vezére, inspirációs fényter. Fortnite, történetek minden szárnyal. Mr. Dana hangja, a chaten nincs párja. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Na hello, sziasztok! Szia Peti, szia Dave, szia Peti, szia Zita, Mizu is, hogy vagytok, kinek hogy telik a napja? Megvan, összejött a Halloween ticketre, let's go! El is írlak. Ticket. És te még egyszer sem váltottad ki, ugye? Ja, te még egyszer se. Írlak is fel, Dave, csicsi hozzá. Nyomod, de így már elég sokan. Tehát ez így már... Te vagy a 15. résztvevő. Komoly. Ugye ebből van, aki kétszer kiváltotta már. Például már 15-en részt vesztek, ez amúgy big. Szerintem még ennyi reményjátékon nem vettek részt. Tehát hülyeséget mondok, de szerintem nem volt még ilyen. Szia kis Rigó, Mizu is hogy vagy? GG a harmadikhoz. Olyan gyorsan nem mentek a pontok. Legalább megéri gyűjtegetni. Azért mindig, nem minden héten, de mindig tervezek egy kisebb kis nyereményjátékot, tehát ilyen alkalomatten. Ugye ott vannak a BP sorsolások is mindig. Na, hajrá Dave. Lesz még rá alkalom. Meg hát a kódhasználók között a kódhasználósban viszont amúgy nem tudom, ott is azért szoktatok lenni. Ugye ott meg mindig BP-t lehet nyerni, vagy skint. Most Minecraft, hajrá. Szia Tefi, Mizu is hogy vagy? Közvetítem a Gameszkót. Induljon. Téged nem lehet megnyerni, Jami. Á. Poén, nem tudom, hogy... Lent van a Tinder. Tegnap egy Richard nevű emberke jobbra húzott. Nem tudom, hogy mikor nekem be van állítva, hogy csak nőket dobjon fel. De kaptam Richardtól egy
egy jobbra húzást. Szia Bogi Mizu is. Szia Juice Mizu is, hogy vagytok? A fürdővizemet, Dave? Nagyon jó. Történet. Eredeti. Folytatás. Nyomjuk. Ez egy Richard nő volt annó? Nem az én kategórián maradjunk I annyiba. couldn't get to the horses. Looks like Tommy took one. Now Maria's got the stables locked down. Ja, most a fázis. Fucking Tommy. We'll figure something else Ja, out. Joelnek most voltunk a Call her a sírjánál, horse or something. Okay. és mi This makes előtt getting to Seattle a lot harder. Dinával megyünk Then it's gonna be harder. You can still change your mind. járatozni, járatra, értitek? I know. Aztán benézünk a házba. Just don't want you to feel like you have to. Ellie, Oké, sok és Juice, you go. kitartást. I go. End of story. Megszedtek klikkereket? Igen, fél szemmel. You need Nézegettem, to get your nörgöltem ott. backpack. I hid it by the east gates. I figured we'd want to slip out that way. De mokus mászik. Madárkák. Pillanat. The fuck? Úgy hallottam, az ajtómon kopognak, közben alattam csinálnak valamit. Csak pont olyan hangja volt, mint ha ide kopogtak volna. Velem minden oksa. Még jövő héten megyek kedszerda. De csütörtök péntek itthon. Szombatban megyek dolgozni. Vasárnap hétfő itthon. Tehát laza lesz a jövő hét. Meg ez igen, amit mondtam, jövő héten ne is számítsatok nagyon streamre. Úgy csütörtöktől kezdve, mert jön át Zsola. Max csütörtökön még reggel talán. De onnantól picit el fogok tűnni. Sok virág. Sok üzenet. Deep. Na, Juice, az jó, azt adom. Főleg, ha megvan köztetek a kapcsolat, nyilván ti dolgotok. De örülök neki, hogyha... De mondjuk ez egy jó hír, tehát akkor valószínűleg megvan. What do you need? I can go get it. I want to do it. Okay. I'm okay. Come on. Szia Viktor, Mizu is. Nem tudom, Viktor, hogy te jelentkeztél kerékre, de téged jelöltelek meg, mert más Viktort nem gondoltam volna, hogy jelentkezett volna. Nem tudom, hogy te nyertél-e valóban. Ezt elé rajzolt a Joelnek. Jó, az teljesen jó. A kamion, akkor gondolom kimentek. Én átfutóba voltam már kint, de még így nyaralni, és itt nyaralni sem voltam még sehol, nem még külföldön, de egy külföldi út engem érdekel, ilyen több napos. Azt ugyan nem. Majd egyszer. Velem minden oksi. Szólok, Juice. Januárban repülsz, az igen. Szerencsekeréken, Viktor. Nem jelentkeztél rá? Mert akkor viszont
Ö, megjelöltelek benne, mert azt hittem, hogy te vagy az a Viktor. Ami szokott lenni nálam hetente. Üps. De mindegy. Aha. Hát jó, de Anglia nem Európában van? Eset... Én vagyok jó földrajzból, de... Finkos. De. Európán belül van Anglia. Csak mondom. Joel faragott, de komoly, jól néz ki. Hova mentek, Tefi? Meg ez ilyen nyaralás, vagy kiruccanás, vagy... Akkor vagyok nem tanár, hát jó, de... Mondom, én is vagyok jó fociből, csak... Na. Nem. Meg no spoiler juice. Akinek még új, ne legyen spoileres. Szoktam kérni. Tudom, hogy már több éves játék, de... Végigjátszásán mindig szoktam kérni, hogy ne. Ha valakinek új sztori, akkor ne. Megkaptuk az óriát, meg a pisztolyát. Ellie, can you come down here? Köszönöm, örködő. Everything okay? Yeah, just come on down. Maria, I'm headed to Seattle. I wish I could Na, let it go na, there, ennek örülök, Tefi. Jó szórakozás majd, biztos have jó to bring lesz. these people to justice. Ellie's gonna try to come after me, but stop her. Take her guns, lock up the horses, maybe lock her up. Buy me some time so I can end this. Love you always, Tommy. Tomi már indult. He's gonna get himself killed. He should have taken me with him. You should have given us a group to go after those fuckers. I wish I could. You gonna try to lock me up? I'd prefer that you stay. That's not gonna fucking I happen. prefer that you stay, but I know you better. You going with her? Tudja. So you're just gonna sneak out of here? Yeah. On foot? Na helyes, pienges, rád fér. I told the stable to let you out with your horse. Grab some ammo too. Thank you, Maria. Just do me a favor and bring my dumbass husband home in one piece, please. Of course. All right.
Get going, you're losing light. Hát igen, nem beszél azért egy juice, tartsák ki. Seattle. Első nap. This hunter was on top of him, drowning him, and Joel couldn't get to his gun. Jeez. Were you scared? Well, I didn't even think. I just ran in there, grabbed his gun, and shot the guy in the face. How old were you? 14. How old were you when you first killed someone? We talking infected? No. Fully conscious, non-fungal person. 10? Wow. What happened? Co? Guy was coming at my mom. I stabbed him. Shit. You got Az me azt good. kolán hajhattuk el az Yeah, I'm a elalváshoz. real badass. So how lost are we? We're not. Uh-huh. Hey, have a little faith. What about those crazy cannibals you said you and Joel ran into? They came after you guys once. Maybe these WLFs are connected to them. No. It didn't seem like the same group. Maybe those black market smugglers back in Boston? Do you not? Joel crossed a lot of people. I don't see the point in guessing. Okay. At least until we find out more information. Nyuszik. Ellie, cars. Autó. Yeah, I'm getting close. Start keeping an eye out. Got it. Erre. Gondolom. Here we go. Mhm. Guess I was wrong. Turns out you do know where you're going. Aha. Ez az irány? Ja, mondjuk ott egy rohadt nagy város, valószínűleg arra kell menni. Ezekbe be lehet nézni? Azért megpróbáltam. Sure seems quiet. Yeah. Think about how well we hide our lookouts. I know. That's what scares me.
Whoa. Is that the QZ? Yep. Mi volt a Forti már? Watch the high spots. Nézzük, mi zúg. Ott van valami, várjunk csak. Ott is van. Kis lőszereket utazna? Nem kis crafting anyag. Ja, azok csak a fény, hogy bevetül, jó? Hát ez igazi nagyon semmi. Ez mi? A térkép. Seattle-es térkép. Anything good in there? Found an old tourist map. Well, that's something. Ott is semmi. Ott még valami. Ez betörhető. Oh, betörhető. És itt ki tudom menni, ugye? Felnézek itt, Mizu. Annak a tetején ott lehet valami? Ja, szia Dina. Felnézzük oda is. Csak a szemetéli. Te hogy szemetéli sokat, amikor Xboxos vagy? Vagy volt PS-ed? Ó, lemegyek, mert ott a loot. Légy céli, est le. Köszönöm. These cages? Holding cells. Soldiers had them in Boston too. Ellie, what about this? Jó, tudom, Dina, hogy Mizu van, csak... Volt lent ez az egy crafting. Meg kelleni fog. De nem bemász. Eli! Már jövök is. Mit találtál, Dina? Te addig hát is ugrattál oda. Itt is vagyok. Ja, hogy onnan is vannak. Dina, help me up here. Okay. I'll keep an eye out. Just see if you can get the gate open from the other side. Sounds Okay. good. Ugri. Nagyon jó. Ott valami van. Vagy nincs. Ugri. Pedig egyszerű, mint az egyszer egy.
Köszönöm kiáltást, Peti. Good. Just almost died. Igen, egyszerű volt. Egyszerűen meghaltam. Mert most szeretnéd tőlem a játék, mert el vagyok veszve. Haliszkáj, Mizu is. Ja, így, át kéne mászni. Jó van. Where are these fuckers? Fika. Tégla. Nincs minden nafta. Fogadni merek. Okay. How do I get Kell. you power? Most hát abba a Fortit, na hogy ment, milyen körök voltak. Közönk berekedek. Okay. Wonder when this was written. Ó, ez a kapuknak a kódjai. Gondolom én. Azért vannak kék tájak. Okay. Saravena base. That's something. Használtad a Jason skint? Lehet azzal volt a baj, hogy nem használtad. Now that's a generator. Használtad? Helyes. Úgy is van. Kérem ide. Így nem tudok. Azt szeretném. Tudok felmászni rajta? Nope. Akkor legyen a gonosz játék. Most, hogy rövidítsem az utat. Reménykedtem. Kiverem itt. És áthúzom itt. Hát akkor igen, hát az durva volt, amikor úgy snipereztek. Így. Menj már át, Teli! Léci! Eli! Eli, ne bagolj! Eli! Mi történik? Menjék! Kösz! Elhagyta közben a kötelet. Ó, te! Kábelt. De miért dobod el? Na, jó, megvan. Na, csak mondom, minél rövidebb módon. Ja, most ez a legrövidebb mód. Nem, mert hülye vagyok, mert amúgy, ha onnan eldobom a generátor mellől át, az a legrövidebb mód. Csak túl komplikálom, mert hülye vagyok. Amúgy meg sem néztem, hogy itt van ez a szar, de tudni nincs.
Most már nyitva van. Oh, shit. Okay. Hozom a szokit. Nem érdekel engem, mert fel tudok ezen. Nem. Beleakadni tőle sem tudtam, csak hogy itt van-e valami fenn, mert tudom, hogy ki lehet használni ezeket az izékat. Hogy ez kötélként is funkcionálna. Mi történik? Ez már kinyílott. Ezt engedd el, Eli. És másszál rajta? Ne vágj, mász. Eli, légy. Akkor nyasgem. Biztos, hogy tudom dugni. Hát akkor az... Biztosan lehet. Nem emlékszek valami ilyesmire. Köszi, Tefi. Ez a játék. Akkor menjél vissza magadnak. Hey, everything okay? What was that sound? I got that gate open. Gotta figure out this one now. Well, we believe in you. Thanks. Ő meg a ló. Tova kell menni. Tegla. Aha. Hát... Nincs cufla benne. Ez a main gate. Ó, azaz. Loot, loot, loot. Csak most már ez is nyitva van. Nagyon jó. How's it going? Nekem itt ki kéne tudni nyitni nekik, vagy? Nem ott csak a lóval lehet tovább ugrani. Tehát már itt ki kéne tudjam nyitni nekik. Ó, oh, ide kell bedugni a bedugni valót. Csak nem ér odáig. Juice. Hogy de? Onnan végül is hátadban, de szerintem működnie kell. Oxy juice, addig is hello, hello. Szerintem ez van olyan hosszú, hogy elér odáig. És elég közel van, az biztos. Aha, itten hogy. Okay. És most kérem, hogy a kapukód, igaz? Bevitel. Ó. Nem jó. Tudom, akkor hogy delete. Úgy. Meg kell nézni a... És ez a main gate. 0512.
Yes. Ott is van. Well done! Eddig működött. Hey, come on. Let's get out of here. That crash was pretty loud. Vissza a paripára. Now what? Found a note back there. Got some codes on it. Says there's a WLF safe house at some place called Saravina. Saravina. So we find it? Hopefully we find our first WLF. Get them to talk. Go from there. Let's do it. Valahogy elő lehet venni a térképet. Vagy nem. Azért nem most van. Oh shit, look. Saravina Hotel. That's gotta be it. Okay. Let's find a way past this, fuck Fedra gate? Very creative. Gets right to the point. Let's get closer and scope it out. Do you know the code? That note I found has a bunch of them. But we need to get power to the gate first. És akkor is áram kell, tehát hiába nézzük, mi a kód. Ráír akkor. Okay, here we go. Nincs benne. Fel kell tölteni. It's out of gas. God damn it. Well, what do we do now? Oh shit. The note. What? The note mentioned that there's gas in the courthouse garage and the dome. All right. Courthouse garage and the dome. Bíróság kapula. So what's the plan for finding these places? Kupola. We ride Milyen kapula? around and Kupola. Nem tudok see what we beszélni. see. Wow. So, where are we? Jól néz ki. Hosszan térkép. Tudtam én, hogy lesz itt térkép. Pretty sure we're here. Ah, nice. És tök jó megjelöljátok, Mark és it up ott as we vagyunk. go. Zseni. Fuck Fedra gate. Úgy van. What the hell happened out here? I'm guessing the military bombed the shit out of this place. Why would they do that? They sometimes destroyed parts of the city that were lost to the infected. Or to rebels. That seems like overkill. Well, it usually worked. On the infected or the rebels? Both. Shit. Believe me. You're lucky you didn't grow up in a QZ. I'm starting to get that impression. Bebe. Ration distribution center. In Boston, we'd line up for blocks. And the food sucked. I go crazy. Well, some people did. Come on, let's find a way in. Mert és most ez is a üzemanyagelosztó. Ide kell bemenjünk, előtte nem tudunk körbenézni még. Tehát valószínűleg ez lesz a bejutásunk itt. What would have happened if I'd stayed? I'd probably just become one more asshole soldier. No way. I can't see you taking orders from anybody. Yeah, good point. I gotta say, I was Várj, expecting the az Seattle kapula... QZ Ja, az to be a kapulás. lot Nem tudom more miért kapulára számomra nincs is ilyen Yeah. szó. Maybe they're Hey, all. I think I found the courthouse. How can you tell? See that sign up there? On the building that says courthouse? Oh, well, nice work, detective. Mm-hmm. Mark this place on the map. És akkor ezen a két helyen is lehet üzemanyag. What were you talking about again? Oh, right. Maybe they're all hiding at the Saravina.
How many WLF you think there are anyway? Well, at least 8. What went down here? Looks like an ambush. Check out the bullet holes on the side of this truck. Probably our WLF friends. Makes you think about the soldiers who were just doing their jobs and then boom. Part of the job, I guess. If we're lucky, that'll be it. We'll be fine. We should stay alert, stock up while we can. Hear that? I hear it. Infected. It's coming from the Visszajutottunk ide? courthouse. This is gonna suck, isn't it? At least we're ready for him. Oda át tudunk innen menni, vagy nem? Az mi ez? Hú, az jó út. Hey. What is it? Says there are supplies at some bank. Might be Ó, worth checking out. bankban ellátmány. Jó tudni. És az... az úgy van megjelölve, oké. Oké. Ellie, I think Shimmer's getting sick. What? How can you tell? She sounds a little hoarse. Boy. Come on, that was a good one. Mi most nem visszafelé jövünk. De. Innen jöttünk. És miért akartam ide jutni? Ja, oda fel... Ja, hát végül is akkor az a rész, jó. Hey, that building's got something on top I'd call dome-like. Köszönöm, Dina, nagyon jó észrevétel, már fenn van a Yeah, you're papíron. right. It's on the map now. Whoa, check out the tank. Igen. Mire most körbenézni. Fel tudom használni? Fel, hát. I've never seen one of these in action. Aha, Yikes. shot először. These guys had a bad day. What is it? Burnt skeletons. Not how I'd want to go out. Kind of like those astronauts. What are you talking about? One of the early moon missions, there was an electrical fire and the astronauts burned up in their capsule. Well, at least they died for something worthwhile. Exactly. These guys were just assholes killed by other assholes. Akkor menjünk be elsőnek, hogyha ott van az ellátmány, viszont az van. Fedra secured the shit out of this place. Boston always Az had erre food van. shortages. De erre nem Hungry people tudok get menni, vagy desperate. igen? Így kéne legyen az ellátmány. Nem. Amit jelöl a térkép, így jelenleg nem tudok oda menni, vagy nem tudom, később oda lehet. De most nem. Hát jó. Akkor nézzük meg
Úgy tudsz, hogy nem nagyon bővelkedünk. Can you get through? All right, I got you. Stay low. A magas fű. Nem is látsz. Watch it! Ez az. Úgyis van. I think we dropped all of them. Yeah, looks that way. Nagyon szaladtam. Nem kellett volna. Csesz. Az a gond, ha... Vissza fog venni. Sejtettem, tehát ezt nem lehet úgy, hogy... Izé. A klikkerre lesz a gond. Úgy van, úgy van, úgy van, úgy van. Létszik, spameljetek, én úgy élvezem. Ezt nem így képzeltem el egyáltalán. I think that's all of them. I don't get it. És az There were still ammóm az people around. konkrétan nulla. Would've cleared this Jó van, place out. négy. Maybe they didn't make it here. Ez Maybe. borzasztó kör volt. Let's find that gas. Tudunk fejleszteni. Várj, oda tudok lap... Ó, közölci fejlesztések. Miért ugye más lett ez a fejlesztős rész? Csúsz. Van valami kanna. Shit. Nyilván. Latch is on the other side. Found the gas. Just need to get back there. Hey, Ellie. This place is a synagogue. How can you tell? One, there are menorah decorations on the wall. It's a Jewish thing. Mondjuk van revó. And two, I didn't burst into flames just now, so Burst into flames? it's just a dumb joke. Oh, unlike your other ones. You shut it. Ez mennyire jó nekem, hogy körbe tudok jönni. This place brings back a lot of memories. My sister used to drag me to a synagogue all the time. You never struck me as much of a believer. Nah, but I like coming from a long line of survivors. You mean after Outbreak Day? That, and the Inquisition, and the Holocaust.
My family always made it out alive. Barely. Hé? Jó. Értem. Here we go. Let's go. Üres. God damn it. Hey, language. Also worship. It's empty. Ez is üres. Sucks. Now what? We'll try our luck at the courthouse garage. Legalább lett egy kanánk. Let's get out of here. Tehát, hogyha nem dévünk elsőnek, hanem a másik helyről megszívjuk, mert nincs ott kanna. Így most elrakjuk a kannát. Do you still pray? Sometimes. Really? Viszont fel kell jussunk. I said one when we left Jackson. I said one at Joel's grave. Sometimes I just say little ones to myself. Does it help? I think it calms me. Helps me put things in perspective. It's a way to deal with grief. A way to show respect. It's what I know. This way. Right behind you. What's this? Oh, this is the Torah. Tóra. The what? It's scripture. It's like Oh, a Jewish Bible. I see. My sister would have flipped for this. The one we used in New Mexico was half burned. All right. Well, at least they didn't just chuck everything. Valamit megjelölted. Itt olvastunk. Jó, de hívták katonákat. Bassza. What do you think of this? Ja, most lehet az, hogy lehetne használni ezeket. That might work. Tehát, hogy visszavennék most, ami működne most, amikor meg ezt, vagy nem tudom. Ellie, careful. It's okay. It's holding. Úgy van. Hát jó lesz. Hinta palinta. Oké, Zsola, szia. Jössz hazafele. Az animáció is tök jó, tehát, hogy milyen részletes odafigyelnek. Én már csak ugrani nem tudok. Köszönjük kiváltás, Peti. Ezt a ugrásból el kell kapjam. Erre másza följebb elé. Most lesz a jó. Jó. Nothing to it. Az gyerekjáték másodjára sikerült elég. És erre mi van?
tudja róla? 5774. 1774. What? Are we in the future? No, doofus, that's a Hebrew calendar. Mi? The new year. My sister used to give me an apple. És a and héberek peanut miért így butter. írják a nap? What? Now I'm craving it. Oof, that does sound pretty good. Jewish holidays are all about food and celebrating not getting annihilated by our enemies. A long line of survivors. Exactly. Ja, mert alapjáraton meg úgy írjuk a számokat, hogy gondolom, hogy Krisztus előtt és után, és az nekünk már így, értek? Hébereknél nem tudom, hogy van. De oké. I hope you got where you were going. Oké. Én személy szerint mondom, hogy időszámításunk előtt és után. Szóval ez nem nyertalma. Okay, cross the dome off the list. Jó, hát poppa. Let's go find the courthouse. It might be worth grabbing some supplies before we press on. Lehet nem vagy álmos, de a chatten el tudlak altatni. Érted, hogy értem? It's peaceful out here. at Na, least. It's weird being in a QZ and not hearing trucks. előre. Or gunfire and explosions. My sister always avoided QZs. That's probably why. She just got more and more paranoid. She'd sometimes wake up screaming in the middle of the night. És ide be. That's rough. We always Innen had a oldalról be backpack tudunk so we menni? could bail Fel if lehet something valamiért menni. happened. Meg ezt is Never megnézném stayed már in one akkor. place for more than a few weeks. It sucked. Valamiért csak fel. Aha. Hát ez ott, ez mi ez? Mhm. Na, menjünk tovább. It's nice to have a place we call home, right? Yeah. When I first got to Jackson, I was so overwhelmed by all the people. És itt I was mit overwhelmed by all the food. jelöltünk? Merre? I remember my first week just gorging myself, Pont más király. stuffing food in all my pockets. Cat for függő. It was gonna run out. I saw that. You did not. I did. I remember thinking, who is this string bean girl stealing De all the bazzeg, jerky? amúgy hülye vagyok, mert onnan jöttem el, ahova be kell Didn't menni. steal that much jerky. Nyolc, 9. Hát 9-ig szerintem nem. Oda akartam, ott a létrás helyre akartam felmenni. Akkor 8-ig értem, főnök. Akkor azért se. Az azt innen nehogy velem segíts felemelni. Ne klikkel. Remélem jó hangja lesz az ablaknak. És hát, hogy komolyabban úgy semmi nincs. De még a kannát is jelzett jobb oldalt.
Eddie. Hogy többi zombi is ide jöjjön? Nem egyedül van. Jobb lesz, uram. Előszerek is porolni kell, mert rohadtul nincs. Még van clicker, azt hallom. Ez egy runner. Remélem stalkerek nincsenek. Azok a legszemetebbek. Azóta remélem Dina bal oldal. Ennyire nem. Ne fordulj meg, légy vagy szíves. És a clicker se teszem segbe. Még valaki nyögudébb, de az egy runner lesz. Egy hang alapja. De clicker már nincs. Elméletileg. Még van ott egy, aztán csók. Done. I think so. Go team. Hajrá, csapat, én csináltam mindent egyedül. Hey, little help? Dina egyet Coming. sölt meg, merem állítani. You ever been to a courthouse before? Nope. You're telling me you never got in trouble back in Boston? Oh, I got in trouble, but never landed in a courthouse. Tele is van, nem tudom elhasználni valamire? Nope. Miért intereznénk valahol? Some serious shit went down here. Bármelót. Nope. Bácsot nyilván. Fedra soldiers. Check out that wall. They were executed. Jesus. They weren't just executed. He shot them to pieces. Maybe bullets weren't scarce yet. Maybe they deserved it. Maybe. Remek, az ezt nem fog nyílni, igen. Az ipa, majd ez még egyeztetve lesz. Valószínűleg valamikor jövő héten. What's that? Old to-do list.
This might come in handy. Macséta? Let's go. What's it say? This guy was a Fedra commander or something. They were losing to the WLF and trying to escape. Évszakrémbe elhelyezni. How big is Kód this 860722. We don't Irodai need a lot if you're szekrény. that vicious. Itt van olyan? We need to be careful. Let's just be smart about it. 860722. Okay, Jesse. Az lesz az ott. Nyolcvanhat. 07. 22. Loot. Medót tudok craftolni. Csak ezt már ezt is fel tudom szedni. Jó. Parking garage. Well, the gas is in there, right? Well, that's what the note said. Well, let's get down there. Az a parking garage lent. Let's go. Careful. Aha, az stabil. Úgy van. És Sky, te ide jutottál, igaz? Most jön az a rész, mindig minden a spoiler nélkül, de azt hiszem most jön az a rész. Valamikor itt lesz. Nem kórház. Nem bíróság. Ahol most vagyunk. Akkor lehet később jön az a rész, amire gondolok. Ugye már többször kijátszottam, már nem emlékszem pontosan, hogy mit vagy merre. Többször, hát ezen kívül egyszer. Jesus. I think that's all of them. Those figure guys never even made it out of the garage. Damn. Let's find that gas. Szóval is tárázom azt az egyet. Még autóból kiszityajozzuk, nem? Az üzemanyagot. Gondolom én. Ja, boat. And? Wait. We got gasoline. Our luck's changing. Most nem tudom, Sky, majd kiderül. Lehet, hogy igazad van, és az tényleg ott van, amire te gondolsz. The fuck Fedragate is calling to us. Now, how do we get out of here? Oh. We're not climbing back up over here. Mászunk vissza, első érjük. Ja, Dina. itt a lánc. Coming. Hülye gyerek. Van egy röccsajban? Okay, let go. Good job, babe. Thanks.
Paci. Okay, gate. Could be a while before we run into Abby and her friends. It might be worth grabbing some supplies before we press on. Good point. De az a kapu arra visz. Nem tudunk eljutni oda, ahol a kérdőjel és az ellátmány van. Még vele itt szembe, nem ide küldték át az izékat. A cucc szerint a katonákat. Wasn't Joel all about coffee? Kidding me? He'd trade half his stuff for a bag of beans. Kártya. I got it. Tastes like shit. Thank you. Acquired taste, my ass. Én mit akartam? Nem tudok craftolni, csak meglestem. Jó, jó, gyógyszer. Ajtó. Ez szar! Összeszartam magam egy picit. De ahogy látom, ő is a budit. You okay? Pont akartam mondani, hogy milyen mókás lenne most ugránk valami. What's this? A barco. Barco. Nem tudom, hogy kell ejteni. Hey, I found a key. It says Barco's on it. Might be worth checking out. Oké. We cleared this place out. Így van, fel is írja. Viszont ammo nem lett több nagyon. Viszont mivel ilyen kutyanyakőrszerű valami volt. Az ilyen állatmenhely, vagy Getting homesick? A little bit. You? milyen Same. állatos bolt Just lehet. having a roof over my head. You know, I've always dreamed of fixing up a farm just outside Valami, of Jackson. valami nagyon alfagenes stay in képed town? lesz. I don't know. I like the idea of real space. Sounds lonely. Only if you're doing it alone. Játok meg. Okay. So are we gonna, like, raise sheep and milk cows? Are you making fun of me? No. It actually sounds kind of nice. Really? Yeah. Really. Hey, Valiant Music Shop. Should we check for supplies? Man, imagine this place when everything was intact. You could just goof off, play some instruments. I bet we could scrounge enough stuff to start a band. You don't know how to play anything. I mean, I could definitely figure it out. Nie ma Grzesiu? Hát ez gyönyörű ám. Dobaj valamit, Tina. Yo, check this out. A kézzel? Ci. Oh, wow, that was an interesting beat. Excuse me. I am a natural. Admit it. I love you. Whatever. Hehehe. We're starting a band. How about you be my groupie? You're what? Well, okay. Bands apparently had these hardcore fans that would just follow them around. Isn't that what I'm already doing? I guess so. Mm-hmm.
bunch of records here. The Sleek Habit. The Sick Habit. Sick Close habit. enough. Okay. We only listened to it like 100 times together. I was only listening to it because I thought you were cute. Aw. Mit megírt Joel zene. What was that? Nothing. Well, nothing sure sounds nice. Remember that night by the bonfire? Yeah. Talking away. I don't know what I'm to say. I'll say it anyway. Today's another day to find you shying away. I'll be coming for you, love, okay? Take on me. Take me on. I'll be gone in a day or two. Needless to say, I'm odds and ends, but I'll be stumbling away, slowly learning that life is okay. Say after me, it's no better to be safe than sorry. Take on me. Take me on. I'll be gone in a day or two. In a day or two. You should have kissed me then. I wanted to. Me too. És a legdurvább, bizony, hogy egy full mellék izé. Tehát ide nem is muszáj bejönnöd. Valaki úgy játsza ki, hogy ez neki kimarad. Én emlékszem, hogy amikor elsőnek is játszottam, bejöttem ide, mert ugye felfedezgettem a dolgokat. De, ja, ez... egy nagyon szép rész.
Csak reménykedek benne, hogy a YouTube nem fogja némítani. Nem kapok rá copyrightot. I don't think there's anything else in here. Na, szóval ez is kipucolva. Pont a túloldalon. Nem is bere... Juice, te csináld! Írd be, hogy... Aha. Take on me. Az az eredeti. Bro, ja, mondjuk te más generáció vagy. Az ne! Ne basszál föl! Ez egy létező szó. Take on me. De hát... Mennyiszer elmondta benne. Tök jó kis ilyen grafikus képregényes kis ábrázolás. És itt van az a... ami egy pórázon volt, vagy nyakkara, vagy mi az Istenen. De hogy jutok be? Mert ez az. És még ezt a részt is jól eltalálták a sorozatba. Mondom, néhány dolog de többségében nem lett jó a sorozat, sajnos. I got it. Let's see what we got. De ugyanúgy meg... Tehát ahol érzelmes kellett legyen, tehát Joel halála is ez a rész, amit jól meséltek a sorozatban, ahol ott ugye nem a fősztorinak a Something. izéja. Ott azokat nagyon jól eltalálták. What is that? WLF propaganda. Reminds me of the Fireflies in Boston. In New Mexico, we had these guys called the Ravens. És mondtad a Protectors helyes. of the Constitution, they Sőt, called themselves. elmondom neked, What was their deal? hogy még talán Ex-Fed ők is types who eladták thought ebbe a federal had too many verzióba. rules. Ez a Human melankolikus, protection lassú, rackets, they took multiple illetve wives. Great ha dude. esetlegesen oda nézed a Yikes. Yeah. Deadpool második részét, még abban is benne van ez a dal. I think we got everything here. Let's go! Goonie and Ghost would have loved this. Mit találtál? Who? Macskái? They were these feral Uh-huh. cats I had before I came to Jackson. But they didn't seem to want to leave with us, so I miss those scratchy little shits sometimes. You have any pets? Nah, it was never really my thing. Oh, maybe when we're done with all this, we can get a nice little creature to take care of. Alright, deal. Új részek. Ja, de a harmadikkal magasra tették a dolgot. Ott is igazándiból a sztori az így volt, meg nyilván a cameók elvitték a hátán, de a fanservice kiszolgálták, én nyilván nekem tetszett, de ha tényeket nézzük, akkor ja. De lesz folytatás fixen, tehát meg hát Deadpool is megmondta jónak, még 90 éves nem lesz. Hey, you nervous at all? About? After everything we found out about the WLF, they seem more Olyan, organized tehát than I expected. ugye a magyar Doesn't mozik change általában anything for me. csendesebbek, ha It megnézzük means we a have to be more careful. külföldi társakat hozzá At least they képest. don't know we're coming for 'em. Az se, ami ott van, az az őrjöngés. We're gonna be De okay. előttem itt például I know. az Endgame-nél Alright. is, hogy We should volt get back to the taps a fuck végén. feather before we Ugye leave. nem is felállva, de tapsolt a Yeah. közönség. See if we can find those WLF at the Saravina. Meg itt a Deadpoolnak vagy Deadpool közben is hallottam ilyen reakciókat, hogy úristen, amikor ugye kiderült, hogy kapitány az nem is kapitány. Szóval nem tudom, olyan, amikor, hogy mondjam, amikor olyas valakikkel ülsz, ugye nekem számomra ismeretlen emberek voltak, mennyedő mentem le, de olyan emberekkel ülsz együtt, akik ugyanúgy rajonganak, mint te, és akkor így nem tudom, úgy megvan az a kis közeg, és jó hallani, hogy mások is élvezik annyira, mint te.
Ez lenne a... ahol az ellátmány van? Hát ez van a kérdője közelébe, szóval gondolom. Whoa. This guy was an officer. Traveling in a ration truck? Trying to hide, maybe? Unsuccessfully. Yeah, sure looks that way. Oh, man. Bocsi, aki el akarja olvasgatni szöget, az majd megállítja a vodnál. Jó, és akkor ki van pucolva. Nem, ott a első részt, az alsó részt nem tudtam megnézni, hogy az mit hova. De az az ellátmányos. Azt hiszem. És az... Én azt se szerettem, hogyha ilyen őrültséget nézünk, ami a Minecraft körül volt, és én mondja viszont is megcsinálták. Érted le, ott is lehet bizonyos keretek között őrültködni és jól érezni magad, úgyhogy ne zavarj másokat. És úgyhogy nagy munkát fölöslegesen. Mert nyilván így is van, hogy elszódik, kiszód a popcorn, de az már sok volt. Tudom, a Minecraft film az nekem is. Majd lesz, akarok egy tier listet. Év végén. Az összes játékból, amit kijátszottam, nyilván ez egy játékos tier list lesz, amit idén játszottam játékok. Akár izé, meg a filmes is. Tehát a filmesen is fenn lesz a Minecraftos. Spoiler, nem lesz túl helyen. Jó helyen. És ki az a második rész? Look at the sign. Think we found the bank. Ez a bank, itt lesz a Your loot. call. Jó helyen voltam, csak innen kellett volna jöjjek. Vagy nem? Igen, mert föntről néztem meg. This is Aha. cool. And like a holy shit. Na szerintem az első végjátszásnál itt például nem is voltam Well, we've been egyáltalán. like this for years. Most nem rémlik ez a hely. Shit. You wanna bail on this? Your call. They're wearing body armor. Ugye mondd, hogy csak simán klikkerek vannak, és nincs sima, van sima zombi, az meg észre fog venni, és felüzelje a többit, hogyha úgy felriassza a többit. Csak az a problémám. Ha csak klikkerek lennének, jobb lenne, de direkt van így nyilván. Hát mit? Bi. Ott klikker, egy runner maradt, ugye? Hát ide jönnél, azt megköszönöm. Azokon még ott is van egy runner. Igen. Az a gond, hogy jobb oldalt is volt egy runner. Csak lőszer spórolva akartam megoldani ezt a helyzetet, de hát... Okay. That's all of them. De emlékszem, van itt ellátmány, szóval így is meg kell írni, hogy Found the előttem bank. pár What's with lőszert. the body armor? They don't look like soldiers. Yeah. Elvileg itt van az ellátmány, az üzenet szerint.
Nincs folyas, csak zúzás. Úzsol egy nagyon-nagyon I szép think these body armor guys are jelenetről trying to rob the maradtál le. bank. Majd ajánlatos visszanézni. It's like that movie. Which one? The one with the surfer bank robbers. És most sem írtam ki, Oh, úgyhogy yeah. ne könnyezzek be. Lovely. Tehát... Here we go. A kódra valaki emlékszik. Fasz, tehát kattogás alapján megmondom. Csak hát ez... van az első. Nem, ne fake info Sky, honnan szedted azt a számot? Ha Sky hazudik, akkor jön egy gifttel. Ha ez a kód kinyitja, akkor hazudott Sky. Nem tudja, mit most írok be. Ez lesz. Got it. Úgy jó, hogy megcsináltak, hogy nem kell hozzá a kód, hogyha így nem találod meg, vagy nem emlékszel, mert pont más ott a kattanás. Shotgun! Let's go! Thanks, dude. És masszer puska. Look at all this money. The bag's full. Man, if we were back in the old world, whew, we'd be rich. Ez volt a nagy ellátmány, de nekem, de hát most pénzem miatt tökömre megyek. We tried robbing the bank on Outbreak Day. Oké, találtunk sotit, Allie de seemed smart at the time. annyira nem volt kifizetődő. Te broszbó. Tehát, hogy ez így... Shotgun, azt törüljem ki vele igazából. Jaj. Hát ez nem volt big loot, csalódás. Hogy elnézést? Picit bekakkantottam, nem számítottam visszafele vendégekre. Hús! Azt elúttad, de... Na. Akkor sem tudjuk, tényleg kilútoltuk a dolgokat. I think we're done with this. Csak mondom, olyan hevesen visszaindulok. Ezt erre jönnek. Hey, if you lived in the old world, Pillanat, csöt. what would you buy with all that money? Behúzom a I don't redőnyt, mert know. most már nem süt be a nap. Maybe a big farmhouse? But you can get a farmhouse now. Okay. What would you get?
a space shuttle. Oh, that's right. Your astronaut thing. Hey, it's cooler than a farmhouse. Farmhouse is way more practical. Jelen. That place was crazy. Well, I got a shotgun out of it, so not complaining. Hát Eli azért Let's get back to the fuck Fedra gate. azt ígérték, hogy ellátmány. Ez egy shotgun volt, nem ellátmány. Well, that was an adventure. Hát az volt. Haven't Mi found van, hogy anything itt yet. kicsi szabadság, ha még nem is olyan, de kicsi szabadságot adott a játék, és itt ugye arra mész, amerre akarsz. Yeah, I know. És itt elég lett volna a fő sztorit is kivinnünk, de látjátok, hogy itt azért be lehetett ide és oda is nézni, és egy tök jó plusz jelenettel egészült ki az egész. Ja, igen. Here we go. All right. I got it. You put in the code. Hey, these old generators are pretty finicky, As so the might take you a few tries. Gate East Oh. 2. Sorry, go on. Nothing. Ezek... Kérés, nem látom a szép. Ezek kopakódok, oké. East 2, 53, 45. A papíron így is úgyis üzem van. It worked. Well, no welcoming committee. Or they're just waiting for us. Ja, izének itt a juice-nak. Let's look for a way in. Keep an eye on those windows. Wolf. WLF. I get it. You see that? Hát az, Infected just hopped that fence. hát az You úgy, can get in that annyira az a way. kerítés, az úgy. Shouldn't we hear gunshots or something? Menjünk utána, én I azt don't know mondom. what's going on. Miért nem mennénk utána? Good fellow. Sétál. Jó. Bármi loot jellegű? Nem. Jól néz ki az a szobor. Sárkányhal valami. To our left. Runner. Ott valamit falatoztak. És tele van runnerökkel. Molóm nincs. Ezt úgy rájuk vágnám. Kábító bomba. Molomra nincs cucc. Kábító bomba az mit tud? Gondolom kábító.
Hát az a 360 a zombitól. Mi forgott előttem, előtt megütött? Mi van, Tina? Hol hadakott? Úgy! Pü! Pü! Meg vagyunk. Okay. That's that. Lőszer nélkül megoldottuk. Ott van a sörétes lőszer. Tehát, hogyha This ott... one's fresh. And he's got one of those. Ez lehet, hogy nem sörétes. Guess they didn't make it out with their gas after all. That's good, right? Those fuckers who Ja, az killed nem Bill sörétes got lőszer, nem taken out szóltam. by some random Pedig akartam volna panaszkodni, hogyha... Then they'd Hogy switch. nem sokára megkaptuk volna a sörétes, hogyha nem That's megyünk be oda. justice. De nem tudom, hogyha oda nem megyünk be, akkor megkapjuk Might as egyáltalán a well grab játék what we can folyamán. while we're Én here. mondom, hogy úgy emlékszek, hogy az első kijátszásomnál nem mentem be oda. Oké, Zsola. They've been shot. You recognize him? No. The infected just wandered in. Nyomjuk ilyet is. Hey, found their gas. Well, if we need any more, we know where to get it. Cucc. Nagyon jó. Ezt csak állítóbombára lehet ezeket elhasználni, nem? Mert akkor végül is elhasználom, hogyha és még találnánk anyagot, ez hozzánk férjen. I don't recognize this one either. Ez valami kis izé lesz. Új fejlesztés. Lopakodás. Tudok fejleszteni. A bogyeszokból, ha úgy van. Ami nem árt, amilyen béna vagyok. Aha, hangtompítókészt is. Basszus, még arra lett volna, hogy az a cucc. Nem, rongy és palack. Akkor ja, még arra lett volna jó a palack. De rongyot meg amúgy is alatt találunk, meg azt a medkit használjuk el nyilván. Még palackból van egy, meg rongyból is van. Akkor nagyon jó. Nem tudom, mit ott le is tudjuk venni. Meg is tudjuk rakni. Ugye 3-at bír, 3 lövés. Tényleg akartam venni, nem kinyitni ezt. Jó, nyilván ki is akartam nyitni, de nem most. Eli. Nem azt csinálom, amit én akarok. Na most csak sikerült levenni. Egy harmadjára. Shit. Tommy. Volt itt. What the fuck happened here? Tommy did this. This? No way. It was definitely him. He's one of the ones that killed Joel. Shit. There's another one over here.
recognize him. X kód hozzá. 7302, jól láttam? He was using them against each other. How? Joel told me about this. You ask this guy a question, but you don't make him say it, you make him write it down. And then you ask this guy, and if the facts match, you're telling the truth. If not, You fuck him up? yeah. Jó, fel is írja elé, let's go. East 1. Another gate code? Looks like it. This just happened now. He can't be far off. Yeah. Come on. We can get out this way. Maybe catch up with Tom. Yeah. I know you said Tommy had a rough past, but fuck. I know. Bizony. Are you okay? It wasn't pretty. I don't want you to think bad of Tommy. Ellie, if I had my sister's killers tied to a chair, I'd do Ja, worse. ennek apunak a I kutya. hear you. 7302, ha jól emlékszek. Na, You akkor get the kiderül. generator. I'll open the gate. You remember the code? The one written in blood? Yeah. Ja, hát akkor beírod ide. Got it. And I got this. Let's go. Big question, though. Where does this take us? I say we find shelter and we set up camp. Maybe somewhere high up so we can scope out the area. I like that idea. Okay. Let's look for an open building. Preferably with no infected. Or WLF. Picit be is szartam. Get the other! Don't lose her! Go! Gyerünk, Kelly. Didn't think I'd ever see you again. Ki az, akinek játékelőnye megvágta a száját, Eli? How'd you find us? I asked about a dude with a bitch scar across his face. Funny. How many came with you? Just you two? You can't stop this. Jordan! You're supposed to be out looking for the other one. What the fuck is this? Dina You megúszta. know the smuggler that we killed out in Jackson? Yeah? This girl was there. What? They're coming after us. That's why No, Nick no, was no, fucked no. up like that. We gotta get her to Isaac. We gotta tell him exactly what's going on. Yeah, well, I just got off the radio with Isaac. And we got a new mandate. Kill all trespassers. Oh, hold up. That doesn't make any sense. Direct order, man. No, let's talk to her. Let's figure out what she knows. I don't give a fuck what she knows. You saw what she did to the others? You have no idea how many people she might be with. This might be an ambush, I don't care Mike. how many people she's with. We will find them. We will kill them. Can you just think for yourself for a quick Jordan, get second the right fuck now? out of Can my you- way. Dina ott van. Igen, ennek vágtuk fel a száját. Új lyukat vágtuk.
Ne pazarod először. Ellie, Nice. Ellie. We should go. Somebody would have heard the gunshots. Look, she's one of them. Come on, look at that later. Was there a Ja, TV és station on that köztük map? volt. I don't fucking know. Come on. Fuck, Ellie. Te Abby a cél. Nem megtalálni Tomit. Go around. Ő már elindult előttünk. Shotty time, de hogy ezekre nem pazarlok sokat. Én a faszom klikkál meg bloater, akkor szerintem mivel lövök? Pisztoly. Ó, bazd meg. Hát baszódjatok már. Na. Ez így már jobban tetszik. Let's go. How many guys did you see? Enough. We gotta get the hell out of here. Tipli. It was this way! Move up! Clear the room. Take him out! On your left. Move up! The fuck? Azaz! Nyomod, Tina! Bim! You good? Yeah. You recognize any of these guys? No. Nice. Kis tekecső. Shotty lőszer? Nagyon jó. Shottyból tényleg nem akarok izélni, mert ha jön egy nagyobb izé, akkor... Azt csak nem tudok már mással lőni. A magas fűbe elbújunk. Where those shots come from? Közelebb kerülnek, észrevehetnek. Search the courtyard. You hold the cafeteria. I'll cover here. Right. Kevés a lőszer, és ez csak a normál mód. Nehezebb fokozatokon még ennyi loot sincs. Amúgy tegnap előtt nem akarok esetleg mondani. Felkerült végre Play Store-ba a Wolverine-nek az oldala, rögtön wishlistre raktam. Amit lehet, srácok, én előrendelem. Ezért Spider-Man 2-ből is az Ultimate Edition-t rendeltem annó előbb. Nem bántam meg. Az is simán a kedvenc játékaim között van.
Viszont annó erre a részre emlékszek, hogy ezt nagyon balfasz módon csináltam meg, és itt lövöldöztem vissza, mint a hülye. Ellie, up there. Scars? Vagy most. I don't know. Lehet, hogy ugyanennél a rész, nem? Lehet, hogy erre a részre emlékszik, hogy itt már izé. Szia, Tina. Nem vagyok itt. Figyelj, nem 2020-ban játszottam ki fixen akkori megjelenés az eredeti, tehát nem remaster. PS5-öm szerintem már van egy éve, ha nem több. Ugye mondom, volt PS4-em, de azt kb. 1-2 hónapig. Tehát, amint megtudtam, hogy Spider-Man 2 csak PS5, adtam el a picsába a PS4-et. Ugye annó is az exkluzívok miatt mondom, megveszem akkor egy PS4-et, egy Series X mellé. Csak hát na, a Spider-Man 2 vonzó volt. Igen, maradt sokáig nálam az a PS4. Hey, to your left. Basz meg. Just shut Hol az utolsó? Az eleve itt volt bent. Dina megölt. Fuck, there's a lot of them. Jó, Dina megölte, let's go. És lőszer. Viszont még ilyen fejlőzt, azt eddig csak egyszer találkoztunk vele. Ez a Listerine. Olyasmi. Autó pittóból csak egy van, de egyről elég is egy. Mondjuk itt lehetett volna használni. De még nem muszáj, addig nem. Még csak 3 lövés bír a hangtom pittó. Valamit tudunk-e? Ez egy kicsit más a craftolás, meg ez a fejlesztési mechanika is, ami nem baj, egyáltalán nem. Have a look here. Fuck these wolves. Steal their shit. What do we got? Oh Anything? no, over there. Jó, fassa. Get down. Hello? Where's Adrian's patrol? Hey, you two! Trespassers gone! Most például elhasználhatnám, én azt mondom. Seen anything? No. Cover this roof. A kólás palack rongyal hangtopit. You sure she's not on the street? Did you Csak look? mondom, How would she get down there? I don't know. itt csak ő van az oldalt. Been called in? Red went out to Capitol Hill. He should be back with those guys any minute now. Jöttök így perántom magam alá. Mellém. See anything down there? No one here. This doesn't feel right. Quiet. Jó szokás. Shannon, Keresi. answer me. A neve szólítja.
Hogy így válaszoljon neki. Hey, It's over! Szerintem Dina megcseszte. Na, szép munka. Think that's all of them? Az utolsó nem is került hangtalanul, de hát... Igyekeztem most jobb kör, mint amikor elsőnek kijátszottam. Igen, most sok játékban elég useless az ilyen karakter, aki melletted van. Főleg, amiket szoktam utána küldik, mert vannak ilyenek, ahol vannak ilyenek, hogy mentsed meg ezt vagy azt, és onnantól vissza kell kísért, és csak hátráltat. És ha meghal, passzhatod a küldit, mert nem tudja megvédeni magát. Jó, itt is megtámadhatják, és van, hogy segíteni kell neki, de minimális ez a szám, amikor segíteni kell neki. What about this? Let's try it. FRK. Azok lesznek. come on, inside. A kuták, azt nem szerettem We gotta sose. get away from this school. Az se a kódba, se itt. Kutákat nem. Be a way down to the street somewhere. Oda ugri bugri. Ups. I got it. Azaz. Mennyi CD? Kártya. Kardió. Ő egy hős? És azt mondom, mint ott úgy csillag van a tárgy, mintha ilyen felvehető lenne. PS3, megint. Hehe. És azt tudom, hogy én nem... Nem, más vettünk föl, pedig én flagonak, mindegy. Ott a Listerin. All right, coast looks clear. Yeah. I think we're good. All right. Check this out. She's one of them. Ez Mel lenne? Fuck her then. Read the letter. Most a kép alapján meg nem mondom. De olyasmi, mintha ő lenne. Jordan,
Isaac's got us posted up on a Hajrá, tree hajrá, at Zsola, the nyomosod. TV station. Scars spotted Ő in volt the terhes, area. igen, igen, azt szerintem az pont Here's egy ilyen, something to mint hold hogyha az a you over. pocakja Yeah. lenne, nem biztos. TV station. You think she's still there? We gotta find out, right? So, spy all these tall buildings. That way. Yep. Okay. Let's go get Leah. Lia? Akkor nem biztos, hogy ő volt a képen. Amit, hogy nem biztos, hogy Hoppika. Nem biztos, hogy Mel volt a képen. Most valami Liát emlegettek. You good? Yeah. Thought I was fucked back there. Thanks for the save, by the way. Of course. So, those are the wolves. They're really armed. Yeah, they are. Do you think there were gonna be this many of them? Tommy said this was a possibility. Does that change anything for you? No? Dina, fresh blood. I'm ready. Ez mi volt? Dina, mi a fasz csinálsz? Ez nem Dina volt. Te itt honnan jöttél? Az anyát. Got him? Yeah, Na nekem is Dina bassza meg. same. A Bluetooth van. Be a motelba? Keep an eye out for patrols. There were a bunch trying to smoke me out around here. How many? I passed two, but I got a feeling there were more. And once they realize we're out of the school, And that we killed their fucking friends. they'll be out in force looking for us. I can't believe they just attacked like that. Mondom, erre people kéne are not like tovább us. menni, akkor nem mennék. What if we'd been refugees? What if we, I don't know, had intel they needed? Kezdem, hogy van-e még Seem like szoba, they ami care about lootolható. Lehet, hogy nincs. Something keeps bugging me. Why didn't they kill you and Tommy when they had the chance? I don't know. It seems reckless. Maybe they're dumb. Vagy mondjuk, az a ez nem a tovább út, csak simán kijöttünk volna. Mondjad, Dina. What? Could be that you just weren't who they were looking for. So they let you go. Yeah, well, they did beat the shit out of us. The one guy, Jordan, kicked my face in. Yeah, but why do you think that they didn't finish It the... doesn't matter. They fucked up. They did. De várjál, az a szoba, oda nem tudnánk bemenni onnan, de innen be kéne tudnunk. Ja, What was the name of the girl in the note? The one in the TV station? oké, Zsola. Leah. Was she the one, she the one with the braid? No. Only thing I remember about her was the sound of her crying over that sadistic fuck's face when I sliced him open. Ez is van. Kártyákat találtam. How do you want to handle her? I know what she knows. Find out where the others are. Go from there. You gonna ask her why they did it? Yeah. Tehát I can still kind of see the buildings. How do you want to go? Let's see.
Most is egy picit ilyen nyíltabbnak érzem a terepet, hogy tényleg, hogy akármerre mehetek. Ellie. Wolves. Shit. Basszus. Heads up. Your left. Not a scar. Well, scars will probably kill her. Good eye. Do our job so we can go back and eat, okay? No way we're finding her before scars are infected. Good. Oh. Find the body and let's bring her back. Nice. Ajaj, egy picit. Jó, mások ütés összejött. De minden igaz ennyi. Én most nem láttam többet. Any left? I don't think so. Good. Shit. Jól tud jönni az Do you hangtompítós recognize any of cucc. them? None. Tudom. Már lett egy tárunk. Anything in here? Just Halloween stuff. Some of this stuff is funny looking. I'm not a fan. Nem Ellie. Nem. Ezt mondod a DLC után? Man, this QZ is huge, right? It's pretty massive. You think the wolves are spread out all over it? I sure hope not. Itt is farkasok. Csak hogy örüljek. Ti ketten. How do trespassers even get in? Same way the deserters get out. If you ask me, deserters are the worst. I don't give a fuck. They don't want to be here, then they don't want to be here. They're fucking traitors. At least with scars, you know what you're getting. Well, like I said, I don't give a fuck. Örülnék, hogy nem mozognátok ennyire együtt. Got you! Ja. Ott is van. És a lőszert is visszakaptuk. See any others? Not yet. Let's go. How are we gonna get Leah alone? QZ is swarming. We just need a minute to talk. Vart. Merre? They're everywhere. Ennyi
farkas. To the right. Heads up. Getting called up. It took us months to secure the zone. Látom, Higher ha. ups know what they're doing. Probably. Kettő van itt szintén. Right over here! Ó, több van, mint kettő. God damn it! Úgy érzem. He? Jött innen előtt, oké. Picit hagytam. Ó, hogy itt? Mindenhol is vagytok. Remélem is, hogy fáj. A szép mellé lövöm. De jó, jó. Meg vagy. Még hallottam hangot, még van ott. Ezt kaptam. Szép volt. The fuck? Basz. Ezt nem tudom volna hangtalanul, bármennyire is akarom, tehát ahhoz túl sokan vannak. Valamelyik biztos észrevett volna előbb vagy utóbb. Magamat ismerve. Jó. Pont ezt mondom, nem akarok neki állatokat mondani, de csak sikerült. Nyomod, Dina, lehozod. Na. Erről több nincs, most már tényleg. Go quiet. You good? Yeah. Oké. Ki tudja, mennyi cuccot hagyjatok el itt, kicsit nagynak érzem a terepet. Mert biztos csinálunk. Phantom Pittót nem tudunk, de az biztos, hogy fog kelleni. Valószínűleg majd arra kell tovább menni ott, ahol van az a lyuk a falon. Csak ki tudja, itt mennyi loot lehet. Amit nem akarnék itt hagyni. Ugye? Szia Ella, Mizu is, hogy vagy? Összenek őt ennyi aludt. Nem jó, de az nem jó. Gyógyhúgás, jobbhúgás.
autókos picő. No way. Már valamennyi ammót visszakaptunk, az jó. És elmegyünk tovább. Erre? Nope. Pedig azt hittem. Okay. We got to the other side of the checkpoint. Now what? Oda Hey, föl. Dina. Yeah. Hülye orrod van. Ajjaj. Nem ez, hogy csak bincsek vagytok mind a ketten? Give me your hand. Hey, that round building. It looks like the TV station from your map. Yeah. Come on. I don't know how I would have done all this without you. Look at you. Oh shit! What the fuck was that? Jó. I ran into a trap. A what? Explosive traps. Watch where you're walking. Nem arra vagyok, hogy ez tökéletes rész ahhoz, hogy majd innen folytassuk. Megint haladtam egy kicsit. De Ella. Sub vagy, nem? Nézd meg. Elhasodtam, igen, de nézd meg, mióta megy a stream. A középségben mutatós. Vissza lehet nézni a vodot. Kérem, szégyen. Na jó. Akkor srácok, lányok, már ennyi. És akkor majd holnap innen folytatjuk. Addig is jótek, sziasztok, és szépen itt voltatok.